Most az Erdőfű a mi megfogalmazásunk szerint nem egy zenekar, hanem sokkal inkább egy zenei műhely, ahol a népzenével foglalkozó barátaink is ugyanúgy a tagjai ennek a formációnak, az Erdőfűnek, és ez állandóan alakul attól függően, hogy kinek van kedve ebbe bekapcsolódni, ki ér rá, ki mit gondol erről. Úgyhogy ez állandóan alakul. Ez egy önszerveződő dolog nagyjából. Annak idején elindult egy ilyen dolog, amit táncháznak hívnak a mai napig. Most tudni kell a táncházról, hogy széken hívták így egy erdélyi faluban zenés-táncos eseményeket. Tulajdonképpen mi ennek vagyunk a folytatói. Igaz, ma már nem műfázakban lehet ezzel a zenével főként találkozni, hanem igazából ma már ezt inkább folkocsmának hívjuk, amikor budapesti kocsmákban, szórakozó helyeken, pubokban is megtalálható ez a zene. A mi közönségünk főleg táncosokból és népzenészekből áll, de hát nagyon sok zenekedvelő is jár azért ide. Elsősorban mi tánccal elzenélünk a Rácskertek alkalmával, tehát tánc nélkül nem lenne ilyen ez a buli. Elsősorban őket próbáljuk kiszolgálni, de mint mondtam, hogy az Erdőfű nem egy standard dolog, rengeteg népzenész is szokott ide járni péntekenként, akár muzsikálás után beugornak egy sörre, és beállhatnak hozzánk zenélni. Talán volt egy ilyen kérdés, hogy kerül a népzene a városba, vagy ez hogy tud itt megmaradni. És hát azt kell, hogy mondjam, hogy szerintem azért a budapestiek többsége azért inkább vidékről jön, és adott esetben egy vidéki ember még találkozhatott, mondjuk a nagymamája énekelt neki gyerekkorában népdalokat, vagy a nagypapája tudott nótákat. És számára ez nem annyira idegen, mint egy echte városi ember számára.